A kerítés az egy hatalmas bukás. Azt gondolom, hogy a kormány bevándorlás politikájának a bukása történt meg. A kerítés még föl sem épül, de már nyilvánvalóvá vált, hogy alkalmatlan Magyarország megvédésére. Hozzáteszem, hogy az egész nyár a kerítésről szólt, tehát én elvárnám azt is, hogy valamiféle személyi felelősség megállapítása is megtörténjen, hogy ki a felelős azért, hogy egy olyan kerítésről vitázott itt a magyar belpolitika hónapokon keresztül, ami totálisan alkalmatlan a feladatára. Ezt a Jobbik egyébként a kezdetektől fogva jelezte. Reményeink szerint megvalósuló téli szünetet arra kell felhasználni, hogy elvégezzük a szükséges feladatokat. Ezek pedig a Jobbik álláspontja szerint a következők, és ezt ajánlom a kormány és miniszterelnök úr figyelmébe is. Szerintünk a kerítést, a műszaki határozatot az összes határszakaszon meg kell építeni, ebben úgy látom, hogy azért egyetértünk.